Az Alföld északkeleti peremén, Szatmár nyírségbe hajló végén találjuk a károlyiak ősi földjét, Nagy Károlyt. Az Érmellék és az Ecsedi láb közti homokhátságon fekvő város a Rákóczi szabadságharc idején a kurucok bázisa volt. A szatmári béke után az elnéptelenedett vidéket Károlyi Sándor telepítette újra. Várkastélyának elődje már a középkorban állt. Jelentős egyházi emléke a volt piarista templom, míg a református templom mellett áll a város szülötte Károly Gáspár szobra. Nagy Károlyban született Kafka Margit író is, míg Kölcsey Ferenc vármegyei jegyző volt itt. És persze Nagy Károly egy itt szárba szökkent szerelemmel is bevéste nevét az irodalom történetbe. Petőfi Sándor 1846. szeptember 6-án gyanútlanul érkezett a városba a helyettes főispán beiktatására. Az aranyszarvas fogadóban szállt meg, amellyel szemközti ház kertjében pillantotta meg először Szendrey Júliát, és miként a költő fogalmaz, ez időtől számítom életemet. Júlia is kiszúrta a fogadó híres vendégét, másnap este pedig éppen megyei bál tartottak az aranyszarvasban, ahol bemutatták egymásnak a fiatalokat. A szerelmesek a bál utáni napokban többször is találkoztak Nagy Károlyban. Ebben a bimbózó szerelmi időszakban született Petőfi Nem csoda, ha újra élek című verse is. Nem csoda, ha újra élek, mert hisz újra láttam őt. Visszaszállt belém a lélek, eszmélek, mint azelőtt. Kín s reménység kebelemben újra fáklyát gyújtanak, és e fénynél a teremben kergetőznek, játszanak. Tudni most csak azt szeretném, mi volt-e találkozás. Csak azon tűnődik elmém, véletlen vagy számítás. Ó, e jányka oly rejtélyes, szíve olyan mély folyam, hogy szemem bármilyen éles, néz beléje hasztalan. Rejtély vagy te, jányka nékem, s állsz megfejthetetlenül. Kárhozatom, üdvösségem egyik a kettő közül. Ó, de melyik? Törhetetlen lánc körüleme titok. Vonna már el sorsom innen, és nem szabadulhatok. Bontsd ki, jányka, e titoknak fátyolából homlokod, mert én addig el nem hagylak, míg le nem hull fátyolod. Jaj, de kell mennem, bárha bizonytalanság kísér, úr a sors, hajlok szavára, ő parancsol, és nem kér. Elmegyek, de nem örökre. Majd, ha friss virágokat hint a tavasz fürteidre, dalnokod, meglátogat. Én leszek az első fecske, mely ti hozzátok röpül, s minden reggel, minden este cseveg ablakot körül. Le a kertbe, a mezőre, együtt járunk, ugyebár. S nézzük, jányka, a föld vére, a patak, mi pezsegve jár. Nézzük majd a sok virágot, amint nyílnak kelyheik, s ha ezeket nyílni látod, szíved istán megnyílik.